Gyergyótól 60 kilométerre délre találjuk Csíkszeredát, a finomsör és a jéghoki hazáját. A város híresen hideg éghajlatú. Télen a hőmérséklet -30 fok alá is lesiethet. Több alkalommal is mértek már -40 Celsius fokot is. Télen a hegykeret magaslatainak hőmérséklete meghaladja a városban mért értékeket. Ilyenkor fentről csak egy fehér foltot látni Csíkszeredából. Télen, ha a köd ráül a városra, általában tavaszig ott is marad. Ám a ködből ilyenkor is kiemelkedik a Csíksomlyói kegytemplom 2 tornya, melyek építését 1830-ban fejezték be. A Csíksomlyói kegyhely pályafutását a szűzanya közbenjárására véghez vitt csodák teszik természet fölöttivé. A Csíksomlyói búcsú Románia kommunista diktátorának, Nicolae Ceausescunak az 1989-es bukása után nem csak az erdélyi, de a világ keresztény magyarságának ökumenikus közös nemzeti kegyhelyévé és találkozó helyévé vált. Makovec Jünet rendezte Nagyboldogasszony és Magyar Szentek tiszteletére fölszentelt templom 2001. szeptember végétől 2003. szeptember végéig épült, és októberben 2003. október 18-án szenteltük föl. 8-szögű a templom, és centrális, mert az oltár a templom középpontjában van, és a jurtához is hasonlít a templomunk, hiszen fent ott van az égre nyíló szem, mert a sátorházban vagy a hajlékban középen ott volt a szem, amelyen keresztül a háznak a füstje kiszállt, de ugyanakkor az áldott napnak a fénye a belső teret megvilágította. Hát az volt a tengely, a világ tengely, amely körül a család élete fordult. A tűzhelyet 3-szor szokták körülülni. Amikor gyermek született, akkor áldomást tartottak, mert a gyermek áldás volt, gyarapodtak. Amikor házasságot köttek, akkor lakodalmaztak, lakomát ültek, és amikor meghalt valaki, akkor tort ültek, elmondták az illető halott kiváló tetteit, erényeiből, azért, hogy az unokák, dédunokák ugye tudják, hogy milyen volt a nagyapjuk vagy a nagyanyjuk, és a példa az kötelez. Ahogyan Vasalbert nagyapám órája elbeszélésében írja, ugye, hogy nálunk vasoknál törvény, hogy szavunkat adtuk, akkor azt betartjuk. Te pedig az unokának ezt mondja, ugye, a Vasalbertnek, nagyapja, időtolvaj vagy, mert megígérted, és nem jöttél el. És ha szavunkat adtuk, akkor ott vagyunk, megértetted, kivéve 2 esetet, amikor meghaltál, vagy pedig olyan beteg vagy, hogy nem tudsz fölkelni. Tehát a vasoknál az adott szó, az szent volt, az kötelező. Ugyanígy a
torozáskor fölmérték a családnak, a nemzetségnek, mondjam úgy, az élet erejét, és a fiatalok tudták, hogy mi a kötelesség. Nem kellett akkor népszámlálás, és szociológusoknak tanulmányt írni, stb. Mindenki tudta, mi a kötelesség. Hát a hajlékban megvolt a rend, megvolt mindennek a helye. A bejárattól balra, ugye, itt jövünk be, balra mindig az asszonyok helye volt, vagy a férfiak helye volt, és szemközt enyhén jobbra volt az asszonyok, gyerekeknek a helye. És azért volt így, mert ők a kincses ládához közelebb is ültek, meg a család kincse volt az asszony meg a gyermek. Ugye a férfiak veszély esetén ugye egy-kettőre vették a kézbelit, és tudták, hogy mit kell csinálni. A templomba is ugyanezt a rendet megőrizték eleink, és ma is a síki falvakban, ha az oltártól nézzük, a templomi rend ez, hogy bal oldalt a férfiak ülnek elől a gyermekek, jobb oldalt az asszonyok, és előttük a leánykák. Síkban ugye a leánka az nem gyermek. A gyermek az fiú, a leánka az leánka. Tehát ez a rend. És a templomban ugyanezt a rendet azért úgy betartották, mert a templom szentélyénél, vagy pedig hátul mindig jobb oldalt helyezték el az anyaság, az életadás, az életkapás helyén a keresztelő kútat, mert az Anyaszentegyház bennünket Krisztus teremtő ígéje által a keresztényben szül, újjá is leszünk Isten gyermekei. Tehát az Anyaszentegyház az anyasággal kapcsolatos kupola, hát azon keresztül világosodik meg a templomunk, és kifejezi azt is, hogy kezdetben volt az íge Istennél volt, és Isten volt az íge, és az íge testé lett, és közöttünk lakozott. Hát itt most bevitték a Szent Háromság szobrot, kereszt is van rajta, hogy miért jövünk a Szent Misére. Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk föltámadásodat, amíg el nem jössz. A megváltás már megtörtént, de magunk számára minden időben, minden helyen, mindenkor emberekkel Krisztus kegyelmeit maga életére ugye megszereznie, alkalmazza, és ez tart egészen addig, amíg újra el nem jön. Az oltár Jézus Krisztus jelképezi, és ahogyan tanultuk fizikából, és most már a svájci ugye, gyorsítókban, az atom ilyen kutatóközpontban már le is tudják fotózni, hogy az atommag körül az elektronok keringenek. Ugyanúgy Krisztus körül itt van az ő népe. Centrális a templom, nem olyan, mint a Keletel templom, ahol a szentélyben láttuk ugye a papot és az asszisztenciát, az előttünk lévőknek ugye csak a fejebúbját, csak a kabátja gallériát, itt pedig legalább 80%-ának az arcát is látjuk, és itt kezdődik el a szocializáció. És pedig akikkel együtt imádkozunk, énekelünk, hallgatjuk Krisztus tanítását és áldozunk, ha nem is ismerjük név szerint, vagy nem tudjuk, hogy ki, de mert a templomban láttam, akkor kint az életbe bárhol, már valahol közén érzem magamat, legyen az egy hivatalban, vagy bárhol, és egészen másképpen viszonyulunk. Tehát a nemzeti összetartozásnak igazi helye, tűzhelye, az mindig a templom.
Laudate Deum in virtutibus eius, laudate Deum secundum multitudinem magnitudinis eius, laudate Deum in suono tuae, laudate Deum in psalterio et cithara, laudate Deum in tympano et coro, laudate Deum in codice et organo, laudate Deum in cymbalis bene sonantibus, laudate Deum in cymbalis jubilationis, omni spiritus laudem et Domino, gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sic od erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ez az a nap, mit az Úr rendelt, mit az Úr rendelt. Ez az a nap, ez az a nap, mit az Úr rendelt, mit az Úr rendelt. Fölmenjünk mi vagyunk el napon, fölmenjünk mi vagyunk el napon, mert ez az a nap, ez az a nap, mit az Úr rendelt. Jézus az Úr, Jézus az Úr, akit szolgálunk, akit szolgálunk. Jézus az Úr, Jézus az Úr, akit szolgálunk, akit szolgálunk. Szolgáljuk hűséggel szent nevét, szolgáljuk hűséggel szent nevét, mert Jézus az Úr, Jézus az Úr, akit szolgálunk. Eljön az Úr, eljön az Úr, akit úgy várunk, akit úgy várunk. Eljön az Úr, eljön az Úr, akit úgy várunk, akit úgy várunk. Egy szépen mondjuk, hogy jöjj vissza már, egy szépen mondjuk, hogy jöjj vissza már. Jöjj el, Uram, jöjj el, Uram, jöjj el, Uram.